Na, sziasztok, én RP vagyok, és ez egy farm ma, és 23. szintű vagyok, ugyebár tegnap voltam, és hát, az jó. Hát akkor kezdjük is. Elsőnek ezt a fülhallgatót fölcsapatjuk. Hangos azért nem volt, mert ezt csináltam én, mi ez mi? Ez így túl hangos lesz. És hogy látom, itt a farmon kezd olvadni a hó. Egyébként én is jókor kezdek el videózni. Itt már mindjárt hajnal, hát azért még, azért nem mondhatnám azt, hogy mindjárt, csak hogy így hajnal. Nem sokára. Mit ültessünk ilyet. Aj. De nekem ilyen kell, és így. Mondom. Nem ilyen gyors ültetés, akkor ültessünk ilyet. De miért tűnik el? És ha egyszer egy ilyet, és most én beszarok. Na, azért. Így sokkal jobb ültetni. Szerintetek is. Ezt eltüntetjük, jó? Lett etetve. Kell nekünk lókaja. Kutyakaja az így nincs esetleg. Nincs hát. Jó. Refre. Vadkacsa. Még lovat. Vizet. Jó van. Kutya már megint ugat. De ezt remélem nem lehet hallani videóban. Ezt megint el kéne nagyon tüntetni, csak nem tudom, hogy kell ezt. Valaki tudja, hogy kell itt ezeket a csomókat eltüntetni, mert itten azt írja. Mondom, itten azt írja, mondom. Hogy hol van? Itt van. 12 embert kell, szomszédot kell meghívni, és azt hogy kell? Azt hogy kell konkrétan? Ezt így valaki tudja, akkor írja már le. Légy szíves.
Hoppá, kicsit túl sokszor. Nyomtam meg. Ezt is látjuk, ezt is. Jó, az annyi volt, fuck. Jó. Most egyébként úgy volt, hogy megformatolom a gépet, csak így, hogy, és áthelyezem a pendrive-ra. Csak nem sikerült. Hát áthelyezni sikerült, de hát, nem volt idő megformatálni a gépet, ezért. Hát azért megvannak a pendrive-on, még minden, csak nem tudom. Egyébként azt sem tudom, hogy miért mondtam el, de ez van. Na jó, ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. És ha akarjátok, meg is oszthatjátok. És sziasztok!